Andorai Pétertől nagyon-nagyon bölcs dolgokat hallhattam. Ő nagyon magas szinten volt benne az ezotériában, és amikor édesapám elment 2004-ben, akkor a Sanyi volt az első, akit hívtam, aztán a Pétert, és még az a kezdeti sok még reggel, ahogy bementünk anyukámmal, és elvesztettem apukám, akkor a Péter azt mondta, hogy nincs halál, csak élet. Jó reggelt, jó napot, jó estét, vagy akár jó éjszakát, attól függően ki mikor hallgat, néz minket. Önök hétről hétre csütörtökönként a Best Magazin podcast beszélgetését hallhatják. Ezekből az őszinte beszélgetésekből megismerhetjük az általunk nagyra becsült színészeket, zenészeket, művészeket, sportolókat, az életük legszebb, legféltettebb, legfájóbb titkaikat. Best Podcast, kezdjünk! A heti podcast vendége Kárász Zénó. Soha nem kérdeztem meg tőled, pedig nagyon kíváncsi vagyok. A Zénó név azért nem éppen hétköznapi név, hogy igen. Drága szüleid, hogy találták ezt a különleges nevet? Óriási sztori az egész. Akkor jóval kezdjük. Édesapám be volt rúgva, egyen meg a drága szívét, és az volt, hogy amikor elment haza munka után, akkor nem tudom, még ott volt 2-3 óra, talán még 4, és egyszer anyukám azt mondta, hogy Árpád, megy a magzatvíz. Édesapám kutyagos állapotban kerékpár, ez Szentesen történt, 1969 nyarán, elment a, nem volt messze a mentőállomás, elment biciklivel, mentő az egyből ment, ugye, édesanyámért, és amire édesapám ugye biciklivel hazaért, addigra éppen betolták anyukámat a zsugba, az egy lengyel kis teherautó, vagy egy ilyen kis busz, tolták be, és akkor annyi volt, hogy Árpád, mi legyen a gyerek neve? És azt mondta, hogy Zénó, ne hülyeskedj már, 69-et írunk, ne csináld már. Ha nem Zénó, haza se gyertek a kórházból. És a következő történt, megszülettem 0 óra 55-kor hajnalban, édesapám ment reggel, óriási virágcsokor. Józanul, tök józanul, benne ugye a zsezsgés júj, születik a fiú, bemegy, szia drágám, puszi, virágcsokor, és oda mentek ugye a nagy üveg ablakhoz, és akkor hoztak engem, megmutatták, jaj, el is bőgte magát apukám, és akkor na, és mi a gyerek neve? Hát Zénó. Na, elmész a csába. Ez jó. Hát ez hogy gondolod? És elkezdte letolni anyukámat, hogy de hát azt mondja, te mondd, én nem mondtam ilyesmit. Tehát, hogy ennyi volt, de nagyon-nagyon hálás vagyok. De ez egy nagyon jó név. Tudod, hogy mit jelent? Ez egy szent, ez egy görög, tehát Istentől való, Zeusnak a második fia volt. A legjobb. Görög eredet. A legjobb név. A papa, a kedves papa egyébként szeretett inni, vagy ez egy különleges alkalom volt? Egy ilyen különleges alkalom, de hát akkor ugye az egész országi. Ivott, igen. Így lehetett a szocializmus. Tehát, hogy igen, tehát nem is gondol bele az ember, tudod, hogy a fenében működhetett ennyi ideig, amikor mindenki ivott. Igen. De mivel foglalkoztak a szüleid? Édesapám az vasas volt. Mármint ilyen vasakkal? Hogyne, mezőgazdasági kovácsként végzett, és Szentesen töltötte az inas éveket, Számmel Lajos bácsinál, de sajnos, amikor végzett, akkor Lajos bácsi azt mondta neki, hogy Árpikám, drága fiam, nagyon jó szakember lettél, de
nem bírlak tartani. Tehát tudod, akkor mentek ki a lovak már, igen. Jött a másik dolog, és aztán el kellett, hogy menjen Szentesről a Dunaharaszti hajógyárba nagyapámmal, aki kubikos volt, tehát parasztok vagyunk, voltunk, és kvázi a nagyapám építette újjá Budapestet, apukám megment ugye a hajógyárba dolgozni, mert ugye csak ott volt munka. Tehát itt volt akkor munka a fővárosban, és amikor Szentesen megalakult a kommunista rezsim alatt a Csongrád megyei víz és csatornaművállalat, akkor bírt ugye elhelyezkedni az ő szakmájával. De aztán meg is csinálta a lakatos szakmát, tehát levizsgázott belőle, és akkor ott ilyen top-top kategóriás. De akkor te első generációs értelmiség vagy a családban? Tulajdonképpen igen. Érezted ennek előnyét, hátrányát bármikor is? Soha. Soha. Semmi műveltség, hiányosság volt. Hiányod sose volt. Nagyon-nagyon művelt volt. Édesapám. Anyukám is. De valahogy, nem tudom, őt elvitte a szakmának. Tehát ő imádta. Mit szóltak hozzá, hogy te színész lettél? Hát annak idején nem sokra becsülték a színészeket. Igen, tehát azt én ott éreztem, hogy nem nagyon örül apukám. Úgy volt vele, hogy jaj, csak vízilabdázzon, mert ugye 1979-ben kezdtem el vízilabdázni, előtte úsztam 2 évet, volt 2 év foci, és amikor lementem vízilabdázni, akkor apukám így megnyugodott, hogy jaj, te jó, akkor legalább ez. De valahogy így elvitt engem ez az egész színházasdi, meg történelem, irodalom, nagyon-nagyon magas szinten műveltük ezt ott. De ha mondjuk maradsz a vízilabdánál, akkor mehettél volna akár olimpiára is olyan nem, szinten, nem. Nem? Nagyon-nagyon jó játékosok voltak akkoriban, és ugye az én posztomon, a bal szélen volt 8 olyan topjátékos, aki sokkal-sokkal jobb volt, mint én, és akkor így eldöntöttem, hogy inkább akkor megpróbálom emígy. Meg hát ugye ne felejtsük el, hogy a Horváth Mihály gimnáziumban ugye Bácskai Miska bácsi elindította ezt az irodalmi drámai osztályt 1978-ban. Kik voltak még veled? De, akár osztálytársad? De én nem voltam. Ja, te nem voltál? De én nem voltam dráma is, csak hát nagyon jó csajok voltak, és akkor így valahogy tudod, a vízilabda meg a drámai az ilyen irgalmatlan kapocsban. Hát és halál jó képp, Pali voltál vagy, igen, tehát. És nem tudom, így onnan volt ugye később barátnő, és akkor úgy szépen így bekebelezett engem ez az egész, akkor ott belekerültem egy előadásba az akkori barátnőmmel, a Dioptria című előadásban, amit Keserű Imre rendezett, barátnőmnek volt osztályfőnöke, és akkor ott te figyelj már, mi lenne, hogyha. De hát mondom, én nem vagyok, én nekem ez nem akarok én szerepelni, és jaj, de aztán valahogy úgy elvállaltam, akkor bekerültem előadás, akkor úgy megkapott, aztán jöttek még, hogy de jó lenne, hogyha te lennél, akkor volt egy ilyen felvételi műsor, szintén az akkori barátnőmnek az osztálytársa, az is megkért, akkor ott megtanultam ugye fejből azt a 4 verset, amit nekem kellett ott prezentálnom, és a Dózsa Erzsike, aki nekem rajzot tanított, de a drámaisoknak
színházi alapismereteket. A végén odajött, amikor ezt a kis felvételi műsort miatt megcsináltuk, akkor végén odajött, azt mondta, hogy gratulálok, és hogy szerintem ezt folytatni kéne. És akkor ez volt nekem az első lökés, hogy hát akkor ezt meg kéne. És ez nem vett el a kedvedet, hogy nem vettek föl a főiskolára? Nem. Nem, ugyanis amikor leérettségiztem 87-ben, akkor nem felvételiztem, hanem akkor a Juhász Gyula tanárképző főiskolára adtam be a jelentkezési lapot, és ott egy ilyen nagy nulla áthúzva lett az eredmény, mert könyörögve kért tanárom Poszler György, Isten nyugosztalja, nincs velünk, tavaly elment, és nagyon-nagyon jó barátságban voltunk, és ő mondta, hogy ez, amit most én mondok neked, azt légyen kedves, ne írd le, ezt neked mondom. Mert természetesen azt húztam, leírtam, amit ő mondott, és nem, tehát effektíve áthúzták, hogy ez nem úgy van. De mi volt az, amit... De persze úgy van, hát ez egy ilyen történelmi... 56, vagy mi volt ez? Az, hát az volt az ilyen tabu. Meg az egész. Tudod, ahogy elmondta, hogy az összes magyar király, az összes magyar kormányzó Magyarországot Nyugat-Európához akarta csatolni, de április 4-én, 1945-ben ez Nyisz. Csak ezeket leírtam. Ennyit írtam le, és ezt ők nyilván nem nézték jó szemmel, és akkor vártam egy évet, közben ment a vízilabda, hála Istennek, és 1987-ben ifjúsági Európa-bajnokságra mehettem a magyar válogatottal, ahol sajnos csak negyedikek lettünk, de az már úgy elvitt engem, hogy na, végre az országot képviselni, és nagyon nagy dolog, és 88-ban pedig beadtam, akkor ott kihullottam az első rostán, 89-ben eljutottam a harmadikig, de akkor egy ilyen furcsa helyzet állt elő, hogy megszüntették az előfelvételit, tehát akiket már fölvettek, azokkal, Isten nyugosztalja, éppen most mondtad a... Szurdi Miki, hogy most halt igen, meg, igen. A Szurdi Miki, akivel a Família Kft-t csinálhattam, ő akkor a Gán Gyurival ketten megcsinálták az Angyalbőrben című sorozatot, és az összes felvett fiúnak gyakorlatilag a 100%-a az elvégezte levelezőn a katonaságot, tehát ők végigforgatták azt az egy évet, és ők ezzel letudták. Viszont benn voltunk azt hiszem a harmadik rostán 17-en, vagy 19-en, és ebből két fiút vettek föl, az Őze Áront és a Király Attilát. És ez jó, hát akkor végül is nem baj, vízilabda nagyon jól ment, és 89-ben beadtam, de akkor nem kellett mennem az első rostára, csak a másodikra, de ott kipattintottak. És akkor, hát mondom akkor, nem baj ez, megpróbáltuk. És így jött a Gornagy Mari. Igen, és a következő évben, 1990-ben, mint kés a vajban, úgy mentek a dolgok, behívó, bevonultattak katonának februárban, 1990-ben, és közben én így kutakodtam, akkori barátnőmnek volt valami kapcsa a
Gornagy Marinak a tanodájához, és akkor mondta, hogy hát miért ne? Kirúgtak a főiskolára, itt egy telefonszám. És én vettem a bátorságot, és felhívtam a Gormarit, mondta, hogy szuper, gyere el, ekkor meg ekkor, de ott már megvolt az első rosta. És engem behívott a másodikra, és az osztályfőnököm a Szurdi Miki lett. Mert ők ott felvettek engem. De közben én még katona voltam. És most akkor ez hogy van? És akkor az akkori őrnagy, aki az én főnököm volt, mert ugye a vízilabda által nekünk nem kellett bent lenni a laktanyában, hanem a komendáns hivatalba kerültünk, military police, és mi kint laktunk a városban, onnan ugye bírtunk menni minden nap edzésre, délelőtt, délután, de a Döme Gyula őrnagy az édesapámnak osztálytársa volt általános iskolában. És mivel nagyon kedvelték egymást, ő azt mondta, hogy hát akkor csináljuk meg a legnagyobbat, írunk az akkori honvédelmi miniszternek, Fürr Lajosnak egy levelet. És ő ugye tudta ezt a hivatalos nyelvet, megírtuk a levelet közösen, és elküldtük a miniszter úrnak. És egyszer csak derültékből villámcsapás, augusztus 20-án megjött a leszerelő parancsom. De hogy még a maradék fél évet majd a suli után el kell töltenem a hadseregben, így engem leszereltek azonnali hatállyal, de augusztus 20-a volt, tehát nem bírtam, tehát még egy éjszakát bent kellett lenni, de ott már ilyen leszerelő buli, meg különböző vidámságok történtek, és akkor másnap én leszereltem, de közben nagyon jó barátom, Tóth László volt válogatott vízilabdázó, most Bíró Attilával együtt a női csapatot csináltak, ugye a válogatottban, őt hívta a Vasas. De ő neki olyan szerződése volt, hogy ő nem bírt menni. Viszont megmondta a Kenéz Györgynek, aki edző volt akkor a Vasasban, hogy én nem tudok menni igazán, de a Zénót most vette fel a Gornagy Mari, vigyétek el a Zénót, nem ti vettek vele, 1987-ben ifjebbé, felnőtt, hiddel, beválik. És akkor azt mondta a Dzsaja, Kenész, hogy hát akkor mondd már meg neki, hogy akkor holnap reggel 8-kor akkor várom, mert egy vízilabda torna volt akkor Szentesen, amin a Vasas is részt vett, és akkor én lementem reggel 8-kor, és képzeld el, hogy azt mondta Dzsaja, hogy hát akkor szervusz, üdvözöllek, a budapesti Vasas játékosa vagy. Én meg ott álltam, hogy mi? De jó. Hogy? Tehát, hogy annyira, és ez mind gyakorlatilag 180 napon belül. Uh-huh. És amikor nem vettek föl elsőre, másodikra, főiskolára, egy picit sem bizonytalanodtál el, hogy egyáltalán tehetséges vagy-e erre a szakmára? Tehát nem veszi el az ember önbizalmát ez? Nem, egyáltalán nem vette el, mert a másik oldalról meg a Szurdi Mikiéktől a Maritól meg kaptam, hogy ez igenis jó, és akkor egy évre megjött a felkérés a Mikiéktől. Milyen ember volt Miki? Nagyon-nagyon szerettem én őt. Szerettem? Nagyon. Nagyon. Nagyon jó munka, jó meló, abszolút nagy stílű, tehát én nekem ez nagyon tetszett, mint fiatal ember, hogy nagy stílű. Tehát most csak egyszerű dolgot mondok, tudod. 10 emberből 8 nem szereti
odaadni a személygépkocsiját. A Mikitől elkértem, azt mondja, itt van, de... És már dobta a kulcsot. Tehát, hogy ezek ilyen... Igen. Tudod, ez a nagy stíl, ami nekem nagyon-nagyon... Te sokat köszönhetsz a família Nagyon. Többek között sajnos megint Ádám Tamás, Nagy Sándor Tamás, aki az édesapámat játszotta a Família Kft-ben, ő látott bennem valamit, és az is nagyon fontos része az életem. De ti nagyon jó barátok lettetek. Nagyon-nagyon jó barátságba kerülhettem vele. Ő általa Isten nyugasztalja, Andorai Péterrel is, és akkor egy ilyen triumvirát volt köztünk, ami ilyen megbonthatatlan, és nyilván ugye a színházzal szemben egy alázat egymással szemben, és nagyon-nagyon jó előadásokat csinálhattunk. Az egy nagy rejtély volt, mikor meghalt Ádám Tamás, hogy mi történt ott, te tudod? Én szerintem felborult neki az egész keringése. Igen. De ezek szerint két embert is úgy elveszítettél, aki Andorai Pétert is, aki nagyon közel állt hozzá, tehát az élőknek nagyon nehéz, amikor így búcsúznak jó baráttól. Éppen most olvastam a napokban, sőt, barátommal, Mihalik Viktorral beszéltük, a bikini dobosával, hogy ezt valahogy a Távol-Keleten, tudod, Buddha által ez a teljesen más, hogy van belé plántálva ez a halál. Tehát, hogy gyakorlatilag mi maradunk itt. Őt már akkor gyakorlatilag nem nagyon érdekli. Igen. Tehát, hogy így megpróbáltam megfordítani én is, és az Andorai Pétertől nagyon-nagyon bölcs dolgokat hallhattam. Ő nagyon magas szinten volt benne az ezotériában, és amikor édesapám elment 2004-ben, akkor a Sanyi volt az első, akit hívtam, aztán a Pétert, és még az a kezdeti sok még reggel, hogy bementünk anyukámmal, és elvesztettem apukám, akkor a Péter azt mondta, hogy nincs halál, csak élet. És az úgy, hogy azt mondja, figyelj, teljesen más a játék, mint ahogy mi itt be vagyunk szorítva ebbe a háromdimenzióba. És akkor úgy... Megnyugtatott? Abszolút. Képzeld, ránézek a kis Andorai Péterre, igen. És minthogyha a Pétert látnám fiatal korában. Igen. Egy az egybe úgy ördögi, néz ki. Ördögi. Igen. Egyébként édesapám meg én. Ti is ugyanígy hasonlítottak? Ugyanez. Tehát főleg, hogy most... Te is öregszel egy szakál, kicsit? Meg tudod, amikor meghagyom szerephez, tudod, ilyen nagy szakál, akkor édesapámnak a képét nézem, és mintha egy ilyen tükör lenne. Ördögi. Igen. Milyen a sorsod Szegeden? Mert a Szegedi Nemzeti Színház művésze vagy hivatalosan, aztán jársz mindenfele, többek között a Centrál Színházba, de hogy az anyaszínházadban milyen sorsod van? Nagyon. Én semmiféle negatív dolgot nem tudok mondani. Én nekem van évi három bemutatóm, nagyszerű szerepeket játszhatom. Téged azt sem zavar, hogy vidéki színész vagy, mert alapvetően vidéki fiú vagy, tehát nem zökkent meg téged ez a vidéki lét. Teljes, sőt, ezen én már túl vagyok. És ez most semmi nagy képűség, de hogy a vízilabdából, tudod, mielőtt elkezdtünk itt beszélgetni, hogy mint ahogy gondolom neked is megvolt a sport által, hogy annyi lemondással járt az akkori életünk, hogy tehát nincs bennem semmi ilyen. Sokkal könnyebb volt
a vízilabda után átzsilipelni a színházba, mert nem, egyszerűen nem volt olyan. Tehát az, ami másnak egy jaj, most akkor, jaj, most mi lesz, az nekem ez. Hát ez minden nap ez volt, 500 ilyen. Tehát, hogy neked mi az erősséged, a tehetséged, a szorgalmad, a színpadra termettséged, vagy mindez együtt? Nincsen bennem semmi nagy képűség, de megvan minden. Igen. Tehát, hogy a Sanyitól mindig azt kaptam, hogy fiam, van akik ezért az életüket adták. Úgyhogy nem tehetjük meg, hogy ha bemegyünk próbára, akkor nem tudod, nem készülsz föl, nem olvasol utána az akkori kornak, akkor az egész... Utána nézel mindennek? Persze. Tehát nem csak megtanulod dehogy szerepet, hanem képbe vagy. Meg az egészet. Tehát, hogy nagyon sok kolléga úgy van, hogy jaj, mekkora a szerepem. De hogy nem az egészben gondolkodik, hogy egyáltalán miben van, lehet benne, hanem hogy elolvassa magáit, aztán, na, jó van, akkor ez egy mondatra, akkor ez ennyi, meg hát akkor ez tök jó. De egyáltalán nem így készülök én. És film vagy színház, melyik a jobb? Mind a kettőt nagyon-nagyon szeretem. De ki kellett, hogy találjam a saját magam soundját. Tehát, hogy mi az, amiben más tudsz lenni, mint a másik. Az nem zavar téged, ha mondjuk nem tudom, mennyi magyar filmet nézel, talán most nem igaz, de még egy jó pár évvel ezelőtt, hogy minden szereplő, és most nem mondok neveket, de ugyanaz a 8 színész játszott mindent. Én már az 5. filmet nem bírtam megnézni, mert nem tud annyiféle szerepet eljátszani egymás után. Te hogy vagy ezzel? Én ezzel úgy vagyok, hogy akkor megy az ember, ugye, ha hívják. Na most a játék oldaláról, amikor te játszol. Én azt kérdezem, amikor te nézed. Akkor én mindig azt nézem, hogy mi a jó. Tehát nem vagy kritikus, hogy kollégákkal, hogy... Jó, nyilván megvan a véleményem, de ezt én nem nagyon verem. És jársz kasztingokra? Nagy dobra. Ha hívnak, elmegyek. Tehát magadtól nem figyeled a... Magamtól nem. Ha hívnak, akkor persze elmegyek, mert saját magam felé, ugye, akkor az egy dolog, hogy megtettél mindent azért, hogy megkapd. Volt ilyen, amiért sokat küzdöttél? Nem, hanem ez édesapámnak a dumája. Hogy megtettél mindent? Igen. Fiam, mert látom, jaj, látom, hogy most ez bánt téged. Mi? Ja. De várjál, megtettél mindent azért, hogy ez működjön? Nem. Akkor? Ez milyen érdekes, hogy az embernek beakadnak ilyen szülői egy-egy mondatok, amik aztán a legkritikusabb pillanatban, vagy a legörömtelibb pillanatban előjönnek. Fantasztikus. De nem is tudom, hogy működik a mi agyunk, hogy ott van egy effektív, egy könyvtár. Nem? De. Jártak színházba, néztek téged, szülők? Igen. Amikor már ugye Kecskemét volt, de előtte még ugye a Tanodában bemutattuk a Grease-t, meg a Hert, arra apukám az nem. Miért nem? Nem tudom. Messze volt Budapest. Igen. Meg úgy az, amit az előbb mondtam, hogy ő titkon azt remélte, hogy ez abba marad. Igen. Tehát, hogy ő egy ilyen... Anyád majd megy. Anyukám az jött. Az anyukám a mondat az megnézett. Hogy büszke vagyok rád, fiam? Igen. De az már akkor volt, amikor Kecskeméten lehettem Tartüff, amit a Sanyi rendezett, és akkor ott egy ilyen
az egy ilyen reveláció volt. Tehát, hogy annyira beütött, annyira jó előadás lett, hogy arra már apukám is azt mondta, hogy ez szép. Fiúgyereknek szüksége van erre a mondatra? Hogy ilyen elhangozzon a... Hogy? Hát, hogy büszke vagyok rád, fiam. Nagyon jól esett nekem. Megmondom azt, hogy... Puszi nem volt, vagy volt? Dehogy nem, dehogy nem. Szép munka, fiam. És akkor egyszer, mikor jöttek le Szentesre, apukám még volt, ez 2000, 2001, amikor már a Péter is játszott, Andorai, és akkor ott csináltunk egy gyönyörű ügynök halálát, és én lettem a Biff, Péter volt a Lóman, és arra valahogy apukám nem jött, de képzeld el, hogy összekötöttük egy ilyen látogatással. Tudod, hogy átjöttünk két éjszakára, Kecskemétről Szentesre, és akkor, mint később kiderült, a Sanyi meg a apukám, azok nagyon-nagyon szerették egymást. De amikor bekerült Péter a képbe, apukámnak az egyik kedvenc színésze volt, Andorai, és akkor tudod, ezt úgy nem bírta hova tenni, hogy a konyhájában ott ül. És ő köztük is volt egy ilyen cinkos. Tudod, hogy ízzel jó a gyerek. Baba. Jó. Baba? Baba. Jó. Jó. Nagyon. Fine. Uh-huh. Jó a gyerek. De jó. És akkor ők ezt így tol, csak szemmel. Te a fiad, neked is vízilabda. Igen. Lett, akkor igen. Azért követte az édesapja útját? Igen. Magától? Vagy nem, pedig... nagyon tett mást. Tehát, te vitted le az uszadatra? Persze. És tetszik neki? Nagyon. És tehetséges? Azt kell, hogy mondjam, igen. De és az nem zavar? Tudom, hogy szétmentetek, elváltatok. Igen. Hogy azért úgy kevesebbet láthatod, mondjuk a szakmádnál fogva is kevesebbet láthatnád, mert azért ez idézőjelben egy cigány élet, hogy hol itt vagy, igen, hol ott abszolút, vagy. Abszolút, abszolút. De nagyon-nagyon jó a viszony. Tehát nincs semmiféle akadály. Meddig voltatok együtt az édesanyjával? 5 év. 5 év, és akkor hál' Istennek, hogy jött. Hasonlít rád a fiad? Szerintem igen. Tehát most néztem, egy 21 éves voltam rajta, 22, egy fotót. Nagyon sok van bennem. Édesanyjából is. Van egy féltestvére, a Marcika. Melyik oldalról? Édesanyja oldaláról, vagy hogy? Igen. Igen. Tehát nem a te másik gyereke. Nem. Előző házasságából született a Marcika, aki 10 évvel idősebb, mint Buda, az én kisfiam, és... Gulyás Buda volt az operatőrötök, nem? Igen, igen. De nem miatta kapta a nevet? Nem. Ez is, tehát, hogy mennyire összefügg minden, a Sanyi ebben benne volt. Hogy amikor kerestük a neveket, akkor hát mondom, te mi lenne, azt mondja, nagyon jó, Buda. Kárász Buda, gyönyörű név. És akkor így meg is állapodtunk Györgyivel, az édesanyjával, hogy oké, ha fiú, akkor te, ha lány, akkor én. És mi lett volna, ha lány? Anna. De fiú lett, és akkor így én választottam. Igen. Nem nősültél meg még egyszer. Nem. Pedig azért a nagy kanállal faltad vízilabdásként, tehát lehet, hogy előre ledolgoztad a hátra levő éveidet. Nem panaszkodom. Igen, de szereted ezt az életet így, hogy tulajdonképpen független vagy, szabad vagy, utazol? Figyelj. Sokat is dolgozol. Igen. Hál' Istennek, tudod, mindig azt várja az ember, hogyha annyira nem adja az élet, akkor olyan nem jó. De amikor így jön, akkor meg ez is a Péter, hogy akkor rá kell ülni a hullámra.
És most a hullámon vagy? Igen. De volt olyan, amikor kevesebb volt? Volt. Nagyon-nagyon, de akkor is mindig jött valahonnan. És mit csinálsz, ha nem dolgozol? Akkor semmi, csak úgy vagyok. Amit nyilván a férfiak tudnak, a nők nem. Igen, nő mindig csinál igen. valamit, igen, más nem mosogat. Igen. Igen. Tehát valamit. Valamit, csak igen. Úgy, nem, erre kitaláltunk egy nagyon jót, a vanni szót. Csak úgy vanni. Sem, csak dög lesz. Hú, jaj, de jó, hopp, most ez a zene, hopp, egy könyv. És akkor úgy szépen... Úgy de megy. Akkor nem érted megy. Azt, hogy egy léhűtő semmire kell. Nem, lusta, egyáltalán nem. Nem? Éppen a Györgyi szokta mondani, jaj, azt mondja, fiam, trehány vagy, mint apád. De akkor tényleg. Tehát akkor tényleg csak úgy vanni, az olyan jó. És Szegeden van lakásod, vagy Budapesten? Van, Szegeden. Tehát szegedi lett azért. Kvázi, hogy sikerült vásárolni egy házacskát, és akkor... És kertészkedsz? Dehogy is. Eszembe nem, dehogy is. Akkor minek a ház? Hát, kiüljél borozgatni, vagy... De igen, mert aha. Ott jó, tudod, más feeling, falusi élet. Nagyon jó. Egy zenésztől kérdeztem, aki idézőjelben csak zenél, nem ilyen élvonalbeli, hogy igen. Balatonon háza van, és mondom, mit csinálsz egész nyáron? Hát ülök a teraszon, gitározok, és borozom. Mondom, de mit csinálsz? Ezt csinálom egész nyáron. Amit mondasz, hogy egy nő el nem tudja képzelni, nem, és azt mondja, nézem a Balatont közben. Nem, hogy ne? Itt is, de hogy abban a pillanatban tudod, úgy befogadóvá válik ez a falusi környezet, mert ez kvázi Szegedhez tartozik, de ez egy ilyen zsákfalú gyálarét, érted? Tehát az, ami 1920-ban el lett véve, ott volt ugye ez a falu egyben, tehát még megvan a másik oldalon is, csak nincsen semmi átjárás már, ugye a Tiszán. És tehát, hogy azt képzeld el, csak egy sztori, hogy megyünk át a helyi zöldségeshez, és látjuk kiírva az utcán, hogy ilyen ládákban, tudod, padlizsán, cukkini, és rám volt írva filctollal, hogy mi mennyibe kerül, becsületkasszás. Óriási. Hát ilyet hol látsz ma? Érted? És akkor tudod, kis nyíl, hogy akkor ide legyen olyan kedves bedobni a... Ezt tudod, mikor volt régen, mikor fiatal voltam, és éjszaka vagy hajnalban mentünk haza valami buliból, csak közbelőként volt a tej, kakaó. Jeges kakaó, hajnal. És oda bele kellett tenni a pénzt, és mindenki beletette a pénzt. Bele. Senki nem... Nem véletlen. Igen. Igen. És a faluban úgy gondolják, vagy ebben a zsákfaluban, hogy de jó, itt lakik a művész úr köztünk? Figyelj, őket kellene megkérdezni, de hát nyilván ugye már voltak visszajelzések. Autóbusszal megyek be próbára, hogyha van, de ott rendesen megveszem a bérletet, felülök a kis buszra, bemegyek a belvárosba, leszállok, besétálok a színházba, úgyhogy... Kocsma van? Nincs. Nem. Képzeld el, három volt. Csinálni kéne egyet. Vagy nem működik? Dehogy is, teljesen. Kiment a kocsma divatból a faluban? Teljesen, hát az egész országban. Nincs. Jó kis talpon állok? Sem. Én tudod, mikor voltam sokat? Grünwalski Ferivel, mikor forgattunk, én ott segédkeztem, és mindig kocsmában kezdtünk, kocsmában végeztük. Még az Andora is hogy? Velünk volt, és ott volt a nagy megbeszélés mindig. Abszolút. Igen, de tehát az egy... Az egy kis társadalom közösség. Volt. Közösség, abszolút. Igen. Figyelj, nem isznak. Fiatalok, így tárgya. Szívnak mi? Nem tudom, hogy mit csinálnak, de hogy nem tart el, képzeld el, egy ekkora faluban nem tudom hányos lélekszám él, de képzeld el, hogy hármat eltartott. És most egyet sem. Nulla. És templom van? Templom nincs. Az sincsen. Nincs, egy ilyen kis sekrestje van,
De temető az van, kettő is, egyik már nem működik, de a másik, egyik szomszédom ment most hétvégén, sajnos, és tehát mondom, annyira megváltozott ez. Nem szoktál, vagy nem kérnek ilyenkor fel, hogy verset mondja temetésen? Na hát, én azt nem... Nem bírod? Én ilyet nem vállalnék. Uh-huh. Nem vállalnék. Van, aki átmenet nélkül, tudod, meg megérint téged csinálni. Nagyon? Nagyon megérint. Sőt, és most meg kell, hogy említsem, szerelmetes, szentesi barátom, Bajomi Nagy György, aki szintén most ment el, tehát, hogy én így nem nagyon tudnék ilyet. Mi lesz a fiatból, ha kikopik a középiskola alóla? Tudja már? Nem. És mit szeretne apukája? Nem. Én semmit. Azt szeretném, amit ő... Hogy, amit ő olimpiai bajnok legyen azért, de ő tudja, hogy... Szeretne olimpiáig eljutni? Szerintem igen. De ez egy nagyon kemény szerintem dolog. Szerintem benne van. Igen. Benne van? Benne van. Nem, elfogult vagyok nyilván, nem, hát, de hát biztos reálisan is látod, de értesz hozzá. De nagyon, nagyon. Mit érzel, mikor kint vagy a meccsén? Hogy te a partról figyeled agyvérzést már? Agyvérzést kapok. Komolyan? Agyvérzést kapok. Annyira más, tehát itt már olyan szinten vannak ők, hogy ilyen sport, tehát. És semmi dopping, semmi nincsen, vagy nem? Dehogy is. Nagyon, nagyon jó kezekben vannak. Meg tudod, az uszodának a közege. Az, egy nagy csapat tudod, az igen, egész. Igen. Tehát, hogy milyen fura, hogy Budapesten, hogyha mondjuk találkozok egy, nem is volt csapattársammal, hanem egy másik csapatból, egy volt pólóssal, akkor megállunk, és nem tudom, 5 perc, amíg a negyedik megálló, addig tudod, hogy vagy. Tehát, hogy ez egy ilyen... Azt mondják a színészek, hogy hát hajdan a színészeknél is volt ez a csapatszellem, hogy ez megszűnt, nincs fészek, nem tudom, hogy vidéken hogy van a vidéki biztos, büfék. Biztos, hogy a fiataloknak megvan. Egy ilyen gyűjtő, tudod, volt aztán a Tália Café, tudod, az opera mellett. De mi van nektek, a nagy öregeknek? Figyelj, nekünk semmi. Semmi? Vége, nincs. Esetleg tudod a premierkor. Igen. Tudod, premier, akkor hát az nyilván megtiszteljük egymást, hogy akkor kocintunk egyet, elrölgünk, vakerunk. Mit játszol most a Centrálban, mert ma este lesz egy előadás? Centrál Színházban a Fekete Péter című előadásban vagyok, Ebes Károly, a nagybácsi, aki visszajött Amerikából. Én már ezt játszottam a Tamásnál, csak ez most így fel lett újítva, és felhívott Tamás, hogy Puskás, igen, hogy zavarna hogyha Robit lekettőzni velem. Mondtam, te hogy zavar. Robit se zavarja? Alföldit. Egyáltalán nem. Nincs. Ő egyébként is nyilván elfoglalt. Ezt egyedül a nézőt zavarja, mert a néző számára nem derül ki, hogy mire megy, legalábbis én nem tudom. Nem feltétlenül. Fent van a honlapon. Igen, külön ki van emelve, hogy aznap este. Hogy aznap Ebes az Károly, jó, az jó. Vagy a Robi, vagy én. Úgyhogy ilyen havi 2-3 előadás. Amerikában voltál egyébként? Voltam. Megadta a sors, de most már nem vágyódom oda én. De nem dolgoztál, csak kirándultál? Legelőször 1996-ban akkor az egyik fő sponzor az a Szerencsejáték ZRT volt, a Familia Kft-ben, és ott össze lett fésülve a sztori, hogy ott nem tudom, valami úton, módon mi ketten Csonk Andrissal mi Amerikába kell, hogy menjünk.
És akkor színészként csak ketten voltunk kint. Gány Gyuri volt még, meg a Szalai Andris operatőr, és akkor össze volt ez így fésülve, hogy aki nyert egy ilyen amerikai utat, akkor mi is ott vagyunk velük. Uh-huh. És akkor így egy ilyen nagyon jó hangulatú kirándulás volt. Nyilván sajnos a legtöbb nap az ugye Nevadában volt, Las Vegasben. Sokat buktál? Akkor, nem. Nem? Egy 100-ast játszottam csak el, $100, de azt nyilván meg kellett tenni, és visszafelé volt 2 éjszaka Los Angeles, és 1 éjszaka New York City. De elég volt. És aztán még egyszer lehettem, volt már csak New York. Uh-huh. Az egy ilyen 5 napos kirándulás. Orbán Józsi jutott eszembe. Hát, Las Vegasban. Egyen a szív, igen. Én vele voltam kint, igen. Las Vegasban, aha. Együtt voltunk. Hát nem egyen nagyon lehetett a kaszinóból elrángatni, igen. Hát ő óriási játékos volt. Egyem a szívét. Igen. Nagyon szépen köszönöm Kárász Zénónak, hogy tudtunk egy kicsit beszélgetni. Örültem neked. Nagyon. Nagyon szépen köszönöm. Önök hétről hétre csütörtökönként a Best Magazin podcast beszélgetését hallhatják. Ezekből az őszinte beszélgetésekből megismerhetjük az általunk nagyra becsült színészeket, zenészeket, művészeket, sportolókat, az életük legszebb, legféltettebb, legfájóbb titkaikat.